Akkor üdvözlök mindenkit, ma arról fogok beszélni, hogy csináljuk mi ezt, hogy szemináriumról szemináriumra lépünk egy-egy szintet, sőt mostanában már kettőt, hogy mennyi munka van ebben, mennyi tanulás van ebben. Varázsszavakat nem fogok tudni mondani, amit elég lesz belesuttogni a szélbe, és mindenki koronás gyémánt lesz nagy jövedelemmel. De ha azt a melót és azt a tanulást beleteszitek, amit én, ugyanúgy el tudjátok élni. Azokat, akiket ez nem érdekel, nekik van egy jó hírem, hogy mosogták ki a pogácsákat az elődérbe. Az is egy programpont. Azzal kezdeném, hogy nekem a jó apám, Isten nyugosztalja, mindig azt mondta, hogy kisfiam, munkából nem lehet meggazdagodni. Ha még élne, azt mondanám neki, hogy fog magas örömfater. Gustave Flaubert, francia újságíró azt mondta, hogy a siker mindig egy következmény. Az MLM-ben, vagy a DX-ben akkor lehet az ember sikeres, akkor tud szinteket lépni, ha olyan munkatársai vannak, akik maguk is sikeresek akarnak lenni, ők is szinteket akarnak lépni, és ezért mindent meg is tesznek. A külső szemlélő számára ez úgy tűnhet, mintha a mi hálózatunkban nagyon sok ilyen aktív ember volna. Az az igazság, hogy szerintem a mi statisztikánk semmivel nem jobb, mint bármelyik üzletnek a statisztikája. Mi azért tudunk ilyen gyorsan haladni, mert én kifejlesztettem, vagy találtam egy olyan módszert, amivel nagyon sok embert tudok elérni. Ezek az emberek több rész, vagy nagy részben csatlakoznak hozzánk, és mi a mélységben dolgozunk, ezeknek az új belépőknek a 2/3 az alsó vonalainkhoz regisztráljuk. És ezáltal lesznek ők aztán gyémántok, és így tudunk mi újabb szinteket elérni. 2022 végén, amikor ez a módszer beütött, hogy úgy mondjam, akkor mi Executive Senior Star Diamondok voltunk, 8 szinten voltunk az akkori élvonal mögött. Most 3 évvel később Triple Crown Diamondként állok itt, 5 szinten vagyunk előttük. A 2022. decemberi bónuszunkat már majdnem megnyolcszoroztuk. Tehát én azt gondolom, hogy mindenki azt mond, amit akar, ez egy jó módszer. Köszönöm szépen. Az MLM-ben azt tartja a mondás, hogy inkább részesülök 100 ember munkájának 1%-ából, mint egy ember munkájának a 100%-ából. Ugye ez azt jelenti, hogy mi részesülünk az alsó vonalainknak a munkájából kis részben, és a mi munkánkból részesül a felső vonalunk. Hát, a mi hálózatunkban történelmileg úgy alakult ki, hogy az alsó vonalunk is részesül a mi munkánknak a hasznából, ugyanis mi az embereket, a fogyasztókat oda csatlakoztatjuk, velük együtt a fogyasztást és az ebből származó bónuszt is. Ebben igazából, ja igen, az egyik németországi gyémántunknak a férje mondta feleségének, hogy azt tudod ugye, hogy baromi jó helyre regisztráltál. Én pont őról azt gondolom, hogy mi nagyon örülünk, hogy ő hozzánk regisztrál, és a gyémántjaink védelmében szeretném mindenképpen kihangsúlyozni, hogy az nem véletlen, hogy pont őket gondoltuk olyannak, hogy érdemes nekik segíteni, és ebben csak az én türelmetlenségem van, hogy én, ahogy Tünde is mondta, én valamit elhatározok, én azt meg akarom valósítani, és nincs türelmem kivárni, amíg a munkatársainknak a fejében is megszületik a gondolat, hogy én gyémánt leszek, megcsinálom nekik. Hogy miért pont így csináljuk? 2023 elején volt egy születésnapi rendezvény, amire az akkori country manager megkért, hogy beszéljek erről a módszerről, és én akkor számoltam össze, hogy tulajdonképpen előző év szeptembere óta, amikor 63 belépőnk volt abban a szeptemberben, egészen februárig az új belépők hány pontot hoztak. És képzeljétek el, az jött ki, hogy 1,5 gyémántlábat össze lehetett volna ebből rakni. És most elfejtettem léptetni. De itt látszik a gyémánt struktúra, ha sikerül. Igen. Hogy tulajdonképpen mi kell egy gyémánt lábhoz. 6 darab SA, aki 4500 pontot összegyűjtött, 27 000 pontból tudsz csinálni egy gyémánt lábat. És akkor döntöttünk úgy Csillával, hogy csináljunk gyémánt lábakat.
A Star Diamond és az Executive Star Diamond között nekünk 6 év telt el. Most meg az idén ez az 5. szintlépésünk, és én azt gondolom, hogy még nem végeztünk az idén. Azok számára, akiknek ez szomorú, azt tudom mondani, hogy jövőre viszont már nem fogunk ilyen sokat lépni. Idén eddig összesen 1120 főt regisztráltunk, úgyhogy ebben nincsenek benne az augusztusiak. A legkisebb hónap az 92 fővel volt, tehát 92 fő volt a legkevesebb, és augusztusban 213 embert regisztráltam be. Ez azt jelenti, augusztus 31 napos tudom, de ha 30 napos lenne, akkor minden nap, szombaton és vasárnap és augusztus 20-án is 7 embert regisztráltam be. Ezeknek ja, és ez fontos, hogy és ahogy a költő mondja, se utódja, se boldog ő, se rokona, se ismerőse, nem vagyok senkinek. Ez nem azért működik, mert valakit ismerek. A TikTokon a követőim száma eléri a 60 000 főt, a Facebookon 71 000 vagy valami, a 70-et már átlépte. Az is nagyon sok munka volt, mire föl tudtam építeni egy ekkora elérést, és ennek az elérésnek vagy érdeklődésnek a fenntartása is sok munkát igényel. De azt kell, hogy mondjam, hogy ez a munka, ez kutya füle ahhoz képest, mintha a tartalmat beüt, és jönnek az érdeklődők, és őket kell kezelni, majd mindjárt mondok számokat oda is. A mi hálózatunkban 120-140 fő kell ahhoz, hogy egy gyémántláb összeálljon, tehát ez a 27 000 pont összejöjjön. Ha így nézzük, mi nem is haladunk olyan gyorsan, ahhoz képest, hogy mennyibe lépünk van. Igen. Mi kell a sikerhez? Hát én azt gondolom, hogy 4 dolog mindenképpen kell. Az első a marketing tudás. Hát ezt mi azóta szajkózunk, amióta ide engedtetek a színpadra, hogy a marketinget meg kell tanulni. Annak, aki marketinggel foglalkozik, MLM az ugye multi-level marketing, meg kell tanulni a marketinget. Nem lehetsz egy jó kőműves, ha nem tudsz egy téglafalat fölhúzni, vagy nem lehetsz egy jó hentes, ha nem tudsz kicsontozni egy sertést. A másik a komfortzóna elhagyása. Tegye már fel a kezét, mert nagyon kíváncsi vagyok az, aki utálná saját magát filmezni és felrakni a Facebookra, hogy a kommentelők hozzászóljanak. A többiek azt hittem, hogy mindenki jó. Akkor üdv a klubban, ha hiszitek, ha nem, én is utálom. Én olyan jól el volnék magamba, hogy engem nem piszkál senki, és nem kell saját képemet néznem szembe a Facebookról. De az az igazság, hogy a közösségi média az a hely, ahol ember tömegeket lehet elérni. Igaz, az AI is elég nagy. Az viszont már marketing tudás kérdése, hogy ki tudsz-e tűnni a 12 tucatból. Aztán ami kell hozzá a bátorság. Egy nagy gondolkodótól hallottam nemrég, hogy legyetek bátorak. Ezt mondom én is nektek, ugyanis a szoros környezetemben nem nagyon volt senki, aki ne aggódott volna azon, hogy mi lesz ebből, hogy én ilyen videókat posztolok. Mert valóban így volt olyan DX1 gyémánt, aki kiírta a cégnek a Facebook oldalára, hogy én szégyent hozok a cégre. Olyan is volt, aki azt mondta, hogy botrány videókkal építek hálózatot. Olyan is volt, aki bemószerolt az előző country managernél. És ne felejtsük el a drága kommentelőket, akik szerint én minden lehetek, csak rendesebben. Tehát egyrészt a kritikát bírni kell, másrészt meg felső vonalantól hallottam, hogy ha azt akarod, hogy mindenki szeressen, akkor árulj el jégkrémet. És ezeket a negatív dolgokat nagyon-nagyon jó kompenzálják azok a hálás visszajelzések, sokszor könnyekig megható visszajelzések, amikor mondjuk egy évtizedes panaszt sikerül szinte néhány hónap alatt a gamaterápiával megoldani, és az az ember nekem visszajelez, hogy mennyire hálás érte. És aztán amire szükség van még, az a munkabírás. Hát, mondok róla egy példát. Én augusztus 18-án közé tettem egy videót, amire én semmi különöset nem gondoltam. Arról szólt a történet, hogy egy olyan 14 év körüli srácnak a foggyökerén volt egy ciszta, amit csak úgy lehetett volna megműteni, hogy kívülről, még az állkapocsból is egy csontrészt levágtak volna, csontpótlás, stb. És hogy ezt a GLRG spirulinával el lehetett kerülni. Ezt a videót ma reggel néztem meg a TikTokon, 120 000-en nézték meg, a Facebookon pedig már 380 000.
Ez egy hétfői nap volt, 18-a reggel, és akkor átszakadt valami gát. Mert onnantól kezdve a következő hetem arról szólt, hogy reggeltől este 10-ig e-mailekre, messenger üzenetekre, WhatsApp, akármilyen SMS-ekre kellett válaszolnom, amelyeket közben telefonhívások szakítottak meg rendszeresen. És úgy feküdtem le este 10 körül, hogy még 10-14 e-mail maradt, amit nem tudtam megválaszolni, mert már nem volt hozzá erőm. Én egy hét alatt 81 embert regisztráltam be, tehát 25-én reggelig. Megnéztem, egy nap kiszámoltam, ez augusztus 21-e volt, akkor már elindult ez a lefelé szálló ág, az első nagy hype-nak vége volt, aznap 96 emberrel kommunikáltam. Ebből volt, ha jól emlékszem, 9 telefonhívás, a többi, ezek a messenger üzenet, e-mail, stb. És aznap 11 embert regisztráltam be. Tehát akkor durván azt lehet mondani, hogy egy regisztrációra olyan 9-10 érintés, vagy touch, vagy nem tudom mi esik. Na most egy olyan hónapban, amikor van 213 regisztrálód, az 2000 ember, akivel beszélned kell. És ennek a 2000 embernek, vagy teljesen mindegy, az összes kommunikációnak egy része azoktól jön, akik már fogyasztják a termékeinket, és elmondják, hogy mit tapasztalnak. Ezeknek a 90%-a pozitív. Akinek nem, ott vagy az van, hogy nem régóta szedi, és most éppen benne van a gyógyulási krízisben, amikor minden rosszabb egy kicsit, vagy nem szed eleget jellemzően anyagi okok miatt. De az tény, hogy sajnos az emberek még mindig nagyon sokan úgy gondolják, hogy teljesen fölösleges az egészségük megőrzésére pénzt fordítani, ez ablakon kilövött pénz, akkor kell törődni az egészségre, amikor már elveszett, és azt vissza kell szerezni. Úgyhogy szerintem valamennyiünknek rengeteg dolga van még, hogy az ő gondolkodásmódjukat egy picit megváltoztassuk. Jaj, menjünk egyel vissza, köszi. Na most ennyi megkeresésnek a kezelésére szerintem már nem elég a motiváció. Ennyi motiváció nincs. Ez már fegyelem kell. És ha már itt tartunk, szerintem a fegyelem és a motiváció között a fegyelem a fontosabb. Mert ha fegyelmezett vagy, akkor is végigmész az úton a célodig, hogyha közben a motivációdat elveszítetted. Nekem erről a gátszakadásról van egy sztorim. Képzeljétek el, amikor anyai nagymamám meghalt, és a szüleim eladták a házat, kipakolták ugye előtte, és találtak nagyon sok petróleum lámpabúrát. Ez a 70-es évek vége, amikor ez már Magyarországon hiányzik volt. És anyám szegény nem akarta ugye ezeket kidobni, összetörni, és a Képes Újság olvasói rovatába küldött egy levelet, hogy hát neki van egy csomó ilyen, és akinek kell, az nagyon szívesen elküldi. És volt egy ilyen ruhás kosarunk, ilyesmi hosszú, ilyen magas, és az színültig volt levelekkel. Anyám fogta a fejét, a postás csapágyas lett, aki kihordozta rengeteg levelet. És nekem ez jutott róla eszembe, hogy mi, ha átszakadt itt valami gát, hogy ilyen sok embert érdekel ez a dolog. Szerintem egy dolgozhatok. Most egy pillanatra képzeld el azt, hogy te a napi rendedbe bele tudnál tenni 96 érdeklődőnek a kezelését. Ezt most félre ne értsetek, nem a mellemet döngetem itt a színpadon, hanem én azt mondom, hogy ekkora száguldáshoz ennyire kell lapátolni a szenet a kazánba. És ha megfordítom, az azt jelenti, ha te ennyire lapátolod a szenet a kazánba, akkor a te vonatod is így fog száguldani. Ebben nincs semmi más. Csak munkabírás, meg a tudás. Ezt kiveséztük. Igen, szerintem az életem egyik legjobb döntése volt az, hogy elkezdtem videózni. Azzal együtt, hogy azért ez most elég megterhelő. A munkatársaink kérdezik néha, Gyuri, lapozz, légy szíves, de nem mindig működik, hogy az érdeklődők, amikor jönnek, mit szoktam nekik mondani, vagy írni, vagy hogy térünk rá a regisztrációra. Hát a legtöbben úgy hívnak fel, vagy úgy keresnek meg, hogy kedves Zoltán, hónapok, sőt évek óta nézem a videóit, és úgy érzem, hogy most jött el az idő, hogy tanácsot kérjek. Egy ilyen ember 15 percen belül be van regisztrálva, és le van adva rendelés.
De ehhez az kell, hogy nekem fönn van 6 vagy 700 videó. Hogyha én hetente föltettem volna egy írásos posztot, hogy tök jó a ganodermás kávé, ez biztos, hogy nem volna meg ez a bizalom. Aztán olyanok is vannak, akik meg szokták kérdezni, hogy a ganodermának melyik hatóanyagának, melyik molekulája, hogyan hat az ő szervezetének, a bizonyos sejtjének a mitokondriumára. És hát én ezt nem tudom nekik megmondani. Én azt szoktam erre mondani, hogy az én fogyasztóimat nem igazán érdekli, hogy van-e tudományos bizonyíték arra, hogy ők jobban érzik magukat, nekik elég az, hogy jobban érzik magukat, nekem is. Volt egyszer egy telefonáló, aki megkérdezte, hogy milyen hatóanyagok vannak a ganodermában. És én meg visszakérdeztem, hogy ne haragudjon már, de ön biokémikus? Mert ugye ha nem az, akkor mit kezd az, hogy triterpén, meg szerves germánium? És azt mondta, hogy hát ő már 80 éves, és ő már nem